Na, szép jó reggelit mindenkinek! Mi most indulunk el Alta fele a szállásunkról, ez egy röpke 7 óra 19 perces út lesz, 610 kilométerre, ez minket meg fog gyötörni, de ez van. Na, csak megcsúszok. Szóval jó reggelt mindenkinek, itt vagyunk a Ljóljában, és megyünk Alta fele, az megint Norvégiába lesz. Ezen a röpke napon át fogunk menni Finnországon és Norvégián, úgyhogy tartsatok velünk. Nagyon hosszú lesz az út, már eléggé kimerültek vagyunk azért mi is, de nézzünk elébe, mert hogy az idő is kegyes, és már pedig nézzettek fel mi van. Akkor és minden jól alakul, holnap eljutunk a Nordkapra. Na, ha a fentiek is úgy akarják, akkor össze is jön. Úgyhogy tartsatok velünk, megyünk Altafele. Egyenlőre egy kemény kávét ittunk. Ez volt a reggeli menet. Most van 8 óra 51, majdnem 9. Na. Úgyhogy tankolni majd arrébb fogunk. Egyenlőre tudok menni 276 kilométert. Ez teljesen jó. Na már most itt nagyon kell ügyelni, mert bele kell számolni azt, hogy hol tankolunk, mert olyan zónákon fogunk átmenni, amik úgy nagyon nem lakott területek, ezért előfordulhat, hogy benzinkutat, hogy nem nagyon fogunk egy-kettőt találni. Na de a szerencsénk az, hogy így az elején még az autópálya fele, hát én azt mondom autópálya, azt lehet, hogy nem az, vagy gyorsforgalmi út. A lényeg, hogy 110-re lehet menni rajta, és az a leánk, ahogy szarad, vagy az asszony, hogy jédes Istenem, nem fogy ketté. Na, ilyenkor vagyok alpa, mindig kétséges, hogy én bírom a hideget, pedig igaz, hogy nem bírom. De mondjuk már elég meleg van. Ahhoz képest még fel se vettem az esőfelsőt, csak a nadrágot, mert hogy azt necesebb felvenni. Na, most valamikor megállunk, valahol, ott itt valahogy. Megmucskoljuk a gyomrunkat valami jósága, így meg mindjárt leesek. Ott kell bemenni a hátul. Na gyerekek, bejöttünk itten egy random étkezőbe. Mint kiderült, ezen a helyen egy nagyon sok mindenkit végeztek ki. Mi csak enni fogunk. De mutatjuk ezt a házi kosztot, mert hogy szerintem ennél házibat nem ettünk. Na szóval itt van a kaja. Itt van valami pörköltszerűség, főtt krumpli, kenyér, csalamádé, kávévíz, semmi extra. 30 lej. 60 lej per személy. 60 lej per személy. Szóval 60 lej, nem 30. 60 lej. Érdekes. Reggeliztünk itten. Érdekes kis hely volt. Találkoztunk pár emberrel, és útba igazítottak minket. Mondták, hogy dugóba fogunk kerülni, mert útjavítások vannak. Mondtuk, hogy örülünk neki. Harmas pörköltöt ettünk, vagy valami ahhoz hasonlót. Ezt nem tudjuk, ez egy ilyen
skandináv étel volt. Ezt általában szarvasból csinálják, vagy jávorszarvasból, hát a kettő közül az egyik volt. Nagyon finom volt. Ahhoz képest, hogy árilag is olcsó volt, mondjuk igen. Ez relatív mit jelent, hogy mit jelent az, hogy relatív olcsó? Hát a svéd árakhoz képest szerintem. Főcsúszomlás volt, vagy mi van itt? Fű, gyerekek! Jaj! Itt középen nem kéne menni, mert sű! Mármint a két betonrész között, mert ott a legrosszabb, az olyan, mint a Koroszból mondják a vasalódeszka, amikor ilyen hullámok vannak a földbe, így felle. Na, szegény vulkán. A lengés csillapítóját most csinálták meg, aztán hazamegyünk, megcsinálják még egyszer. A few moments later. Szóval a pothole reported ahead. Aha, pothole, mi? Hát itt egy kráter van, nem hogy pothole. Kettessel végig tudunk dzsalni ügyesen. Ha! Zsír! És azt mondják, hogy ide feltesszük az akcibildot. Na gyerekek, megérkeztünk az északi sarkkörhöz. Ez kb. Itt húzódik el, itt az pont ezt szimbolizálja. És itt van egy érdekesség, mert hogy mivel a Földnek a tengelye nem erőleges, hanem egy kicsit el van dőlve, ezért, hogyha ezt meglépjük, nyáron és télen különböző viselkedéseket lehet észrevenni a nappalok és az éjszakáknak az idő intervallumjaiban, mert hogy nyáron nagyon könnyen előfordulhat az, hogy ilyen június-július környékén nagyon-nagyon sokat van nappal, eléri azt a pontot is, amikor egyáltalán nincs éjjel, ellenszemben, amikor télen pedig pont az ellentétje van, hogy nem nagyon van nappal. És ez így egymás után változtatja ezt az időintervallumot, ahogy az év halad előre. Na, és most valószínűleg mi úgy fogjuk kapni, hogy nagyon kevés nappal, vagy éjszaka lesz, de itten vagyunk. Itten vagyunk, Madarfóka. Na gyerekek, itt átléptem az Arctic Circle-t, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz az éjjel, mert hogy mondjuk most éjszaka is elég érdekes volt, ezt nem is meséltem nektek, miközben videót vágtam, hát ez el szokott tartani éjjel 2-ig is, van, hogy fél 3-ig, 2-kor kezdett el feljönni a nap, az úgy néztem, de olyan 10-kor ment le, és 2-kor már jött is fel. Na kíváncsi leszek, itt milyen lesz. Esze neked terepgumi. Na szóval, átléptük az északi sarkkört. Nem lesz többet éjszaka. Lesz, csak nagyon keveset, mert lejárt az a 2 hónap, amikor nincs éjszaka. Semmiféleképpen nem szabad első féket használni, mert akkor lesz a büdös nagy odataknyolás. Na, itt már nagyon rossz. Itt vissza kell váltani egyesbe szerintem.
rossz hely. Arról volt szó, hogy aszfalt van. Erről nem volt szó. De ott szerintem már megyünk ki belőle, úgyhogy ahogy nézem, ennyi volt a Roadworks. Remélem is. Jaj, Margit! Kenyér! No! Max 50, ne viccelj, fiú! Azt mondja, Max 50. Hát aztán itt repesztünk, de maximum 45-tel tudok menni. Mi azt mondja, max 50. Mivel itt offroados autóval elhiszem, hogy mész többel is, de ez csak egy vulkán. Hát tévedtem, Dezső, itt nincs vége. 1 hour later. És ez miért kellett most leszedjék ezt az aszfalt réteget, vagy én? Felmerül a kérdés, hogy volt itt egyáltalán? Na itt már nagyon rossz az út. Nyitsuk át ide jobbra, ide. Még jeleztem te reflexből, na ez? Lefényképezted a Mikulásnak a szarvasát? Most volt szánok közelébe? 1 eternity later. Na gyerekek, neztek neked kaland, azt hiszed aszfalton mész, azt ide lyukadsz ki. De ugye elég szépen jöttünk, mert még 422 km van, csak már annyian 200 km-t megtettünk. Na ott lesz porfelhő a kamion után. Tyú! Na, itt mi letérünk, de nem csak mi, hanem így kb. Mindenki innen jön. Na, azt innen úgy nézem ki, hogy aszfalt van. Na, jó hírem van, Dezső. Amúgy onnan is aszfalt van. És mehetünk 100-al, Dezső. Na, gyerekek, ott a rénszarvas. Jaj. Nem kell megijedni. Na jó. Korpilompoló! Hát mi ez te? Korpilompoló! Itt vagyunk! Benne vagyunk Korpilompolóba! Ott van egy benzinkutacska, de a sors akart, hogy ide jöjjünk, te Dezső. Mondom én neked. Kis faszabb házak vannak itten. Q-Star! Ez az itt a benzin! Kártyás? Ha, itt van középen. Ez te, wireless-es. Nice! Akkor tudok tankolni is. Rejected. No, erre próbálom én is.
Use chip. Na, azt írja, van wireless, de use the chip. Jó, hol a következő? Van a Revoluton Space. Nekem is van. Most ez... Baj, jönnek ide még más motorosok is. Don't fos. You can try to use it because our cards are not working. Oh, sorry, I have... No worries. Yeah? Yeah, I said you can try to pump because it rejected all our cards. Shit, because we have like 1 year left. What cards do you have? Mastercard, Revolut, But like debit, credit, what bank? The Romanian. Romania. Romania, okay. Ez az, gyerekek. Tegyem ide vissza a kamerát. Így. Na, az a helyzet, hogy gyerekek, itt vagyunk Finnországnak a határán. Úgyhogy... Jó páran eljöttek már ide. Azt oda, hogy ragasztották fel. Na de se baj, gyerekek. Nekünk is van. Itteni. Így. Majdnem jó volt. Így. Milyen szépen néz ki. Hát most megyünk át Finnországba, gyerekek. Itt van ez a híd, itt van ez a folyó, azt ott van Finnország. Suomi Finlandy. No gyerekek, megálltunk egy kicsit kávézni. A legjobb helyre álltunk meg, az esőben. Mondjuk lehet jobb lett volna egy pár parkolóval arrébb menni. De most már mindegy. Ezt azért vegyük fel, még el nem ázunk. Na, de mit csináljunk mi az esőbe? Hát én azt mondom, kávét. Te mit mondasz? Na. Van egy kis problémám. Mutatom. Dezintegrálódott a csuprom. Na gyerekek, itt az a helyzet. Megálltunk egy kis pihenőre, hogy főzünk egy kávét az esőbe. Ez így szép és jó. Egy valamire nem számítottunk, hogy minden vizes lesz. Ez olyan, mint nálunk a tél. Felkészültünk a télre, de hóra nem számítottunk. Na hát valami ilyesmi van ez is. Ott vannak a szarvasok, ott. Ott a szarvukat lehet látni csak. Kis köcsögök elbújtak. Csüssz. Ez így nem lesz jó. Na gyerekek, most indulunk el. Megittuk a kávénkat.
és megyünk előre. Hellóztok meg minden! Most vagyunk a Northern Light Roadon, ami kb. Annyiba merül ki, hogy az északi fény útja. Ez Finnországból megy egészen északra, ezen az úton fogunk kb. Menni végig. Azt kell róla tudni, hogy követi az északi fényt. Hát azért mondják ezt, hogy követik az északi fény, nem követi az északi fényt, de mivel az északi sarkkörnek meghaladva, ha ezen az úton mész, kb. Valószínű, hogy fogsz látni sarki fényt. Sarki fényt? Északi fényt? Sarki fényt. Jó, tehát hogyha ezen az úton mész, valószínűleg fogsz találkozni sarki fénnyel. Mi meg ezen megyünk egészen Altáig. Még van ott egy kicsi 3 óra 23 perc, van még addig 273 km. A felén már túl vagyunk, de még azért tartogathat nekünk meglepetéseket. Mert hogy tele van szarvassal, a rudik itt jönnek jobbra-balra, aztán így állnak megfele és bambiznak. És kell őket kerülni. És nagyon oda kell figyelni, hogy mi a helyzet. A few moments later. Ki sem mondtam már, itt van Rudi. És nem kéne megijeszteni Rudit. Szervusz! Hol hagytad a Mikulást? Na, vártam ezt a részt, hogy itt átmenjél. De ne gyere vissza! De visszajön! Ez az! Na, Rudika elment. Szóval ez volt Rudi! Kereste a Mikulást, nem találta meg, reméljük télig összejön neki. Na, mi meg megyünk át itt egy hídon. Na, megálltunk itt valami random pihenőn, hogy pihenjünk egy cseppet, mert 1 óránként most már megállunk, hogy pihenjünk, mert ez egy jó dolog, ha motorozol, és 1 óránként megállsz, mert hanem meg fog gyűlni veled a bajod, és lejöttünk ide, hát ide. Ezt nézzétek meg, kilátást. Kis tavacska. Na, itten vagyunk. Iszunk egy kávét és menjünk tovább. Úgyhogy... igen. Nagyon vagány ez a hely. A szarvasok földjén vagyunk. És ott fogunk inni egy kávét. Itt. Ittene. Na gyerekek, hát ilyen a szállásunk, ilyen kis egyszerű minimalista, ezt nem szabad kapcsolni, van egy kis lámpa, azt ennyi, 1 ágy, 2 ágy, fotel, polcok, kicsi mini cucc, egy dezső, 2 motor, ott asztal. Azt ennyi! Szóval röviden annyi, hogy holnap megyünk a Nordkapra, maradjatok velünk, találkozunk a hónapi videóban. Hellóztok!